Sziasztok! És akkor folytatjuk a hármas kapcsolati kirakást. Az előző részben megnéztük azt, hogy mi a helyzet jelenleg a kapcsolatokban, abban, ahol életvitelszerűen élnek együtt, és abban, ahol csak energetikailag kapcsolódnak, de a középső személy az mindkét kapcsolatban benne van, és akkor van az együtt élő társ, a középső személy és a harmadik személy, tehát így áll fel a hármas kapcsolat az én olvasásomban, és az előző részben megnéztük, ugye, hogy mi a helyzet a két kapcsolatban, és mi a helyzet a gondolatvilágukban, hogyan vélekednek egymásról, mit gondolnak, és most azzal folytatjuk, hogy milyen érzések vannak bennük. Úgyhogy lássunk is hozzá, megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt az együtt élő kapcsolatban. A társ mit érez a párja iránt, lássuk, kettőt kérnék szépen, a társ mit érez a párja iránt, a középső személy iránt, mit érez, és a középső személy mit érez a társa iránt. Hát nagyon érdekes, mind a ketten úgy élik meg, hogy ők egyedül vannak ebben a kapcsolatban, és talán nem árulok el titkot, hogy erre utalás már volt az előző részben is, de érdekes azt is megnézni, úgyhogy javaslom, hogy nézzétek meg. Úgy látom, hogy ez abszolút annak a gondolatmenetnek a folytatása, tehát hogy itt a társ úgy érzi, hogy ő magára hagyja őt a középső személy. Az is lehet, hogy olyan érzései vannak, hogy valójában mondjuk így, hogy a középső személy beteg, akár agyilag, akár ténylegesen, de lehetséges, hogy tudjátok, tehát, hogy így agyi beteg, így gondolja, hogy valami baj van ennél az embernél, akár nő is lehet, mindegy. Na megnézzük, hogy mit jelent az özvegy férfi. És a betegség. No, hát itt azzal a tévhittel él ez a társ, hogy ennek a házasságnak a égben köttetett, és ennek muszáj így megmaradni, és közben pedig ilyen becsmérlő gondolatai, érzései vannak a másik személlyel kapcsolatban, hogy hát most ilyenek jönnek, hogy nem normális, meg ott van közöttük ez tehát az ígéretek, a kötelességtudat, és ez újra és újra megnehezíti, megbetegíti őket, és hangsúlyozni szeretném, hogy az életünket nem azért van nehézség az életünkben, mert bennünket büntet a Jóisten. A Jóisten nem büntet bennünket, hanem a Jóisten azt szeretné, hogy vegyük már észre, hogy mi kik vagyunk, és miért születünk. Nem azért születünk, hogy másokat szolgáljunk, meg a másiknak az áldozata legyünk, hanem azért születünk, hogy ezeket felismerjük, és a Teremtőben bízva, hozzá fordulva kérjünk segítséget tőle. És ha nincsen másra erőnk, nincsen másra energiánk, akkor legalább erre legyen, és itt is erről van szó, hogy ne azzal vigasztalja már magát a társ, hogy jaj, mert ennek így kell lenni, mert hogy már én tudom, hogy megmondták, hogy nekünk az égben köttetett ez a házasság. Hát inkább ezt én úgy javasolnám fordítani, hogy azon gondolkodjon, hogy hogyan imádkozzon a régi segítségért, hogy legyen meg az teremtő akarata, és annak ellenére legyen meg, hogy én mit gondolok. Mert ez a legfontosabb, mert mi nem tudjuk, hogy mi a feladat. Nagyon sok esetben nem tudjuk, hogy egy kapcsolatban miért kerülünk bele, miért találjuk ott magunkat abban a sok nehézségben,
és ebből csak ez az egy kivezető út van, hogy legyen meg a teremtő akarata, ő tudja és csinálja meg. És hogy ez nekem fájni fog, hát lehet, de ettől még ez lenne itt az egyedüli megoldás, és ebben a teljesen látszat és szemfényvesztő világban, ahol minden csak a felszín, és a mélységeket mindenki jól magába rejti és belül szenved, itt éppen ideje volna már ezt így felvállalni, hogy én követem a teremtő akaratát. Én rábízom magamat, ez segíthetne, mert itt úgy látom, hogy itt nagyon mély gyász, nagyon mély fájdalom van, és nagyon mély kötelességtudat. És ez dicséretes is a kötelességtudat, ha jó ügy érdekében van meg bennünk, de amikor ilyen mondva csinál dolgok miatt, mert nem tudja, hogy most neki tényleg ez a dolga, biztosan nem így. Tehát biztosan nem az áldozat megéléseként van a feladat, hanem ebből neki valamit tanulnia kellene, és valamit fel kellene ismerni, és ehhez lehet isteni segítséget kérni, így, ahogy szoktam mondani, hogy legyen meg a te akaratod, Uram, és úgy segíts, ahogy szerinted kell, mert ez az egyetlen olyan mód, ahogyan ő úgy tud segíteni, ahogyan szerinte kell nekünk, ahogy nekünk az el van tervezve, és akkor olyan segítőket, angyalokat és olyan égi segítőket küld, akik ebben tudnak bennünket támogatni. És bizony nekem volt olyan, hogy azt kértem, hogy nyugalmat adjon, egy kis nyugalmam legyen, és amikor megkaptam, hát akkor azt mondtam, hogy hát azért erre nem így gondoltam. Szóval, hogy ezért is javaslom, hogy nem tudjuk mi, hogy mi az, amire valójában szükségünk van. Tudjátok, van az a mondás, hogy jól vigyázz, mit kívánsz, mert megkapod. Na hát ez is ebbe a kategóriába tartozik, és ezt inkább én így cserélem le. No, ami után a társnak az érzelmeit elmondtam, megnézzük a középső szemét, hát ő azt érzi, hogy itt a társ is mellékutakon jár, úgy érzi, hogy legalábbis, hogy a társ nem egyenes vele. Na, nézzük még ez a látogatást. És az özvegyasszonyt. Az is lehet, hogy itt valójában arra gondol, hogy a társnak ez az elutasítása, az elutasító viselkedése kényszeríti őt arra, hogy ő keressen magának valaki mást. Bezzeg a múltban ott azért még jó volt, tehát gondolom, amikor fiatalabbak voltak, vagy még friss volt a kapcsolat, akkor testi vágyaikat is jobban meg tudták egymással élni, és sokat gondolhat erre, hogy most már még az sincs, még azt is megvonja tőle, és ugye nagyon gyakran lehet látni, hogy ezzel büntetik a másik szemét, és a másikat büntetjük ahelyett, hogy magunkkal foglalkoznánk, és itt a középső személy részéről hát vádat érzek, tehát itt a társnál itt áldozati energiát érzek, itt pedig azt, hogy ő vádolja a társát, hogy ő miatta történnek a dolgok. Persze, mint ahogy az előző részben jó sokat részleteztem, nem ilyen egyszerű az egész, és itt egészen más van a háttérben. Minden esetre ők azért is érezheti magát a társ áldozatnak, mert hogy biztos, hogy az energiában ez a nyomás, hogy őt vádolja a középső személy, ezt érzékeli is. Akár teheti ezt úgy is, hogy ilyen manipulatív módon, de akár szóban teljesen nyíltan kifejezve is teheti ezt a vádolást, hogy te miatta történik. Megnézzük a középső személy és a harmadik személy között milyen érzelmek vannak. Kettőt kérek ott is. Először a középső személy mit érez a harmadik fél iránt, milyen érzései vannak. És a
harmadik személy, a középső személy iránt mit érez. Hát láthatóan itt a középső személy úgy éli meg ezt a kapcsolatot, hogy ez egy nagyon újszerű kapcsolat, viszont nagyon is hát most olyan távolságtartó, vagy maga a kapcsolat, vagy a harmadik személy. Na nézzük a gyermeket, hogy mi ez itt. És a katonatísztet. Azért, mert itt ugye az előbb ezt láttuk a feleség vádolása, vagyis hát a társ vádolásánál is körülbelül ugyanezeket a lapokat, tehát hogy itt azért újszerű, mert itt azt, amire ő titokban vágyik, és a társa nem adja meg neki, itt azért megkapta, igencsak szenvedélyesen, bár úgy látszik, hogy itt ebben a kapcsolatban is neki nem adatik az meg, hogy ő bátran ki tudjon tárulkozni, hanem itt is magába fordul, és magát emészti. Lehetséges amiatt is, hogy ezt a vágyat, tehát bűntudata is lehet, hogy itt éli meg, vagy hogy erre vágyik inkább, és nem a társára, az együtt élő társára, de az is lehet, hogy amit az előző részben részleteztem, hogy bizony ő kezdi felfedezni, hogy itt valami egyéb más is van a háttérben, és jó lenne azzal foglalkozni. Hát részletett a másikakban, mert ott azt jó hosszan részleteztem ott. Na nézzük akkor itt a középső személy érzései tekintetében ő benne újra és újra felmerül, hogy jó lenne többet beszélni, jó lenne, ha megnyílna, jó lenne, ha sok minden mást is elmondana. Na nézzük itt a váratlan örömet. És az üzenetet. Jó, hát láthatólag keresni a találkozást, szeretne több találkozást, illetve ami még amiért még szeretné, hogy többet beszélgessenek, az, hogy tényleg beszéljen arról, hogy ő hogyan éli meg a középső személy ezt a kapcsolatot. Néha arra is kíváncsiak, hogy mi van a másik kapcsolatban, és itt megjelenhet a féltékenység is, és ahogyan az előző részben elmondtam, itt a harmadik személynek nagyon sok feladata lenne azzal kapcsolatosan, ami ezt a féltékenységet generálja benne, mert amíg ez a féltékenység itt van benne, addig biztos, hogy ő nincsen a helyén, nincsen jó önértékelése, és ha nincsen jó önértékelésünk, akkor csak harmadik feles kapcsolódásban tudunk létezni, és ezt kellene itt megérteni, meglátni ebből a kapcsolatból is, és remélem, hogy azért ez sikerül. Én ott a másik részben részletesen elmondtam, hogy ebben én mit javaslok, konkrétan mit lehet tenni, nem csak ilyen rébuszokban, hanem konkrétumokat is mondok. És akkor nézzük akkor, hogy mi várható az együtt élő kapcsolódásban a következő 1-2 hétben, mi várható ott, hogyan alakul az a kapcsolat a következő 1-2 hétben, lássuk, hogyan alakul az a kapcsolat, ahol együtt élnek, hogyan alakul az a kapcsolat, ahol együtt élnek. No, láthatóan a középső személy rengeteget gondolkodik arról, hogy mire szól az ígéret. Az is lehetséges, hogy annak hatására lesz benne ez a nagyon sok gondolkodás, hogy sok lesz a vita, sok lesz a veszekedés, amit a társ kezdeményezhet nagy részt,
vagy jelentősebb rész, ami nem jelenti azt, hogy nem a középső személy provokálja ki. Tehát, hogy így itt a tyúk meg a tojás esete nagyon-nagyon fontos, hogy ki provokálja ki, van, aki biztosan tudjátok, hogy a testvérek, amikor gyerekek, a kicsik a gyerekek, akkor sokszor van az, hogy az egyik csípkedi a másikat, és amikor a másik meg visszaüt, akkor meg a csípkedő, akkor szalad a szülőhöz, és akkor jaj, ide pofon vágott a másik, de azt már nem mondja el, hogy azért vágta pofon, mert ő közben csípkedte. Tehát, hogy itt is lehet ilyen a háttérben, hogy ilyen nem direkt módon, nem feltűnő módon provokálja, és egyszer csak az egyiknél elpattan a cérna, és elkezd kiabálni, és megindul a veszekedés, és vége láthatatlan az egész. És itt az ellenségre kérnék szépen, hogy mi ez itt ez az ellenség, mi az, ami itt akadályként felmerül, illetve ennek a mi ez? Ígéretnek az akadálya. Hát lehet akár olyan az ígéret betartásának az akadálya, hogy például a munkahely nem úgy alakul, a munka nem, az anyagiak nem úgy alakulnak, vagy nem lehet elmondani azt, hogy például itt a kapcsolatban, hogy a munkával kapcsolatosan milyen nehézségei vannak, és ezért nem tudja teljesíteni az ígéreteit. Itt most gondolok arra, hogy nagyon sok esetben előfordult, főleg régen, hogy azt mondja a férfi, mikor elveszi, vagy a szerelmesek lesznek, hogy akkor én gondoskodok rólad egész életemben, és akkor beüt egy krach, akármi, és a férfinak mondjuk nem megy úgy a cég, nem megy úgy a munka, vagy elérkezik az élet középi válsághoz ő is, az 50-es évei között, vagy 50-es éveihez, 45-55 közötti életszakaszban is, ő neki is hát megkérdőjeleződik az élete, az, hogy jó helyen van-e itt, és ennek hatására mondjuk a munkáján is, a bevételein is meglátszik, és ennek a hátterében, mindennek a hátterében ez van, itt ezek az energiák, amiért születünk, és akár mennyire is nem akarnak erről beszélni, ettől függetlenül ez van a háttérben, és ilyenkor a társak nagyon gyakran felhúzzák az órukat, ahelyett, hogy erről tudnának, ahelyett, hogy ilyen képzésekre mennének már 35-40 éves koruktól, és nem csak oda mennek, hanem erről komolyan is átgondolják, hogy ők hogyan változzanak meg, mire a társuk ebbe a szituációba kerül, felkészüljenek rá, ők tökéletes társak maradjanak, ez lenne a cél. Persze lehet, hogy ezzel sokan nem értenek velem egyet, de én azt gondolom, hogy ez lenne a cél, hogy mi tökéletesek legyünk, és a másikat segítsük, hogy ő is tökéletes legyennek, érezze magát mellettünk, és hát itt nem ez történik, itt valószínűleg egészen más van, de mindenképpen olyan eltávolodást eredményező dolgok vannak a háttérben, amit titkolnak, ami meg fogja nehezíteni az életüket. Na most még itt a vitára kérnék szépen, a bosszúságra. Hát itt ugye a hamisságot nem kell magyarázni, tehát hogy itt nincs kimondva az igazság, nincs kimondva az, hogy itt nagy változásra lenne szükség, mind a vágyak, mind az anyagiak tekintetében, mind azoknak egymáshoz illesztésében. Úgyhogy így azt gondolom, hogy itt, amit az előbb elmondtam példaként, nagyjából annak megfelelően jöttek az visszaigazolások is, az az energia jelent meg, tehát hogy itt olyanok lesznek a vita alapja, a vitát kiváltó dolgok, amiket hát egy kicsit
nagyobb rálátással lehetne kezelni, de lehet, hogy ez már késő bánat, mert hogy ez már nagyon régóta tart, és akkor már elment az a lehetőség, hogy ezt jól meg lehessen változtatni, és akkor ilyenkor drasztikusabb beavatkozás kell. Ha ilyesmi érdekel benneteket, akkor keressetek egyénileg, ott van a leírásban az elérhetőségen, tudunk erről beszélni, és megnézzük akkor a másik kapcsolatban. Másik kapcsolatban hogyan alakul az a kapcsolat, tehát a középső személy és harmadik személy között a kapcsolat a következő 1-2 hétben, hogyan alakul, lássuk, hogyan alakul ott a kapcsolódás, hogyan alakul a kapcsolat. Itt van a gondolkodás, rengeteg gondolkodás van a középső személy részéről, itt valószínűleg igazából az érzések állnak a gondolatai középpontjában, illetve itt is megjelenik a munkahelyi váltás, vagy hogy a távolság, ami kettejük között van, a ritka találkozás, hogy az milyen nehézségeket okoz benne. Megnézzük itt, mit jelent a halál. Hát itt is az anyagi fellendülés lenne itt az, ami a gondolataiban van, tehát hogy az anyagi fellendülésről várná, vagy anyagi fellendülést várná. Lehet, hogy itt azért erről tudnak beszélni, főleg, hogyha hasonló munkában dolgoznak, vagy a munkájuk hasonló jellegű, és itt azért lehet, hogy erről szabad beszélni, mondjuk nem úgy, mint otthon. Főleg ugye itt esetleg nincsen az, hogy bevállalta, hogy gondoskodik róla, mint ahogy ugye otthon éreztük, hogy a másik kapcsolatban, na még itt a betegségre kérnék szépen. Igen ám, de itt megjelenik megint az, hogy az a kötelességtudat, hogy én megígértem valamit, és félek, hogy akkor azt megint nem fogom tudni betartani, és akkor emiatt nem lesz találkozás, és szóval, hogy ez itt, hogy látom, hogy itt a középső személy nem tud elvonatkoztatni teljesen a másik kapcsolatától, se ott, se itt, nem tudja függetleníteni, mindenhol összekapcsolódik neki, olyan, mintha ez így kiegészíteni egymást, ez a két kapcsolat, és ha ez így van, akkor a harmadik személynek döntenie kell, célszerű lenne dönteni, inkább így mondom, hogy ő hosszú távon ezt szeretné, hogy ilyen kiegészítő szerepet töltsön be a másik életében, megelégszik ezzel, vagy igazából rendes kapcsolatot szeretne, és akkor ennek megfelelően, akkor nézd meg kérlek az előző videót, ott ezt részletesen taglaltam, hogyha mégis te önállót szeretnél, és nem ebben, nem így harmadik személyként itt lenni, mert itt annak ellenére, hogy vannak érzelmek, de hát érzelmekkel, ahogy a posom szoktam mondani, már tele a padlás, és az nem elég semmire se, abból nem lehet megélni, azt a mindennapokra kellene átváltani, már pedig itt az átváltásról szó sincs. Itt még mindig csak a titkokról van szó, itt mindig csak az egyebekről. A legnagyobb probléma az szokott lenni, hogy a harmadik személy olyan naív álmokba ringatja magát, hogy elég a szerelem, és elég, hogyha pontosabban így értem, hogy elég, hogyha szereti a másik, és akkor majd jönni fog. Nem fog jönni, neki nem elég a szeretet, mint ahogy mondtam, hogy ha érzelmi intelligenciájuk kevés, akkor nem tudnak ezzel mit kezdeni, és nem elég olyankor. Ez is annak a függvénye, és ezt is lehet tanulni.
Sőt, itt is célszerű lenne tanulni bővebbet. Meg itt a másik videóra hivatkozok, tehát, hogy az előzőt nézzétek meg, mert ott tényleg ezt elmondtam. És köszönöm, hogy itt vagytok, és ezt megnézitek, és remélem, hogy hasznos az, amit itt most megint hangsúlyoztam. Ha kérdésetek van, akkor kérlek írjatok az elérhetőségen, itt a leírásban megtaláljátok azt, hogy milyen e-mail címre írtok. A Facebookot is megnézem napjában egyszer, de az e-mailt az gyakrabban, mert hogy ott bonyolítom le igazából a dolgokat, vagy a beszélgetéseket, hosszabbakat, rövidebbeket, kivel mit, ezért azt gyakrabban nézem, úgyhogy inkább, ha lehet, akkor azt preferálnám. Köszönöm, hogyha ezt így megértitek, és köszönöm, hogy itt vagytok, a lájkot, a feliratkozásokat, a kommenteket, és figyelmetekbe ajánlom a tagságot, ahol a belső gyermekgyógyulást, a sérülést, a kapcsolati traumaoldást, mint egy olyan, ahol még több erre vonatkozó információt találtok, és ráadásul ugye a kapcsolati traumaoldás egy 20 perces egyéni videót is tartalmaz, amit lehet kérni, és még van az egyéni kurzus, vagy ez egyéni konzultációs szint is, ahol pedig egyéni egyórás videót lehet kérni, vagyis élő beszélgetést lehet kérni, vagy kapni, plusz ezeken mindegyiken felül a reklámmentes videónézésen kívül, úgyhogy javaslom, hogy nézzétek ezeket meg, és ha úgy módotokban áll, akkor éljetek vele, mert kifejezetten hasznos most is, és a jövőben meg még inkább, úgyhogy, mint mondtam, köszönöm, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!